Szép jó napot kívánunk mindenkinek, sziasztok! Már nem tudom, mikor ígértük, de Lengyel Tomi itt van. Mikor beszéltünk legutóbb, Tomi, neked megvan? Vuelta utolsó het előtt. Ó, tényleg, tényleg, tényleg. Pokonot levetköztették, és le is vetköztették. Tényleg ez volt a mondatod, igen, igen, amit idéztem címbe. Hát figyelj, Roglic nem esett el. Nem esett el, jól ment, behúzta, igazából szerintem papírforma volt, és azért O'Connor a VB-n is jól ment, tehát az nem volt véletlen. Így van, szépen behúzott egy ezüstöt. Na, de tudom, hogy világbajnokság volt, viszont szeretnék egy gratulációval indítani. Szerintem nem erős az a kifejezés, hogy a versenyződ, Félix Örn Krisztof Európa bajnok lett nem olyan régen, úgyhogy gratulálok. Köszönöm, de azért olyan szinten nem az én versenyzőm, hogy én nem vagyok az edzője, az édesapja az edzője. Én csak utaztam vele sokat az elmúlt 2 évben, tehát azért ezt az én részem maximum annyi, hogy relatív sok versenyre vittem. De ez, én úgy szoktam mondani, azért ez nekem öröm sokszor, amikor egy nagyon jó versenyzővel lehet utazni, és igazából az én részem ebben marginális, hogy az én jó tanácsaim mennyit segítettek abban, hogy ő Európa bajnok legyen. Ez nagyon érdekes sztori egyébként, mert szerintem egy kicsit túltolták ezt az évet. Sokat Vagy, ment? igen, nagyon akartak jól menni, tavaly ugye ősszel nagyon jól ment VB dobogó, világkupa győzelem, stb. És most mindent fölraktak all-in az EB-re. Ugye tavasszal nem ment rosszul, de nem nyert túl sokat, ahhoz képest, hogy mindig bukás volt, bal szerencse volt, vagy az ő apja szerint olyan nincs, hogy bal szerencse, rossz helyen voltál, de nyilván nem úgy sikerült, ahogy szerették volna, és utána csináltak egy brutális nyarat, ami szerintem túl sokba került neki. Uh-huh. Tehát az EB-re kijött a forma, de előtte sem volt, erős volt, de nem volt meg a csúcsforma, ahogy tavaly. Talán az EB-n ott jól kiadta, de utána meg beteg lett egyből. Tehát előtte és utána is szerintem egy kicsit túlzásba vitték a munkát, ha engem kérdezel. De Jól hát emlék... nagyon boldog volt, és én azt gondolom, hogy ha valaki szeretné megérteni, hogy mi ezt miért csináljuk gyerekekkel, akkor nézze meg az Eurosporton azt a videót, amikor a Félix énekli a himnuszt a dobogón. És a lányok lent a pódium alatt, aki, én ezt megosztottam több helyen, úgyhogy aki esetleg követ engem a Twitteren, X-en vagy a Facebookon, az láthatja ezt. És ott szerintem ott minden benne van ebben, hogy miért van ennek értelme. Nem az anyagiak, meg nem hanem ez amikor a fiatalok így tudnak örülni, az szerintem a legszebb dolog, amit sportvezetőként, meg ebben dolgozóként átélhet az ember. Jól emlékszem én arra, hogy ők Alex-el féltesók? Féltesók, igen. Anyu közös, apu nem. De azt hozzáteszem, hogy az Alexet is aztán nevelte, egész kiskorától, és ő volt az edzője, és hogy a mai napig ő az edzője gyakorlatilag a kezdetek óta, és egyébként ő is versenyző volt a Fater, aki kardiológus professzor a Stavangeri Egyetemi Kórházban, úgyhogy ott elég erős kötődés van a kerékpársporthoz minden irányból. Sejtek magamban egy válasz, de Félix Örn Krisztof, 18 évesen, és most csúnya szót fogok használni, mennyire él vissza a vezeték nevével? Mennyire Semennyire, nagyképű? semennyire, sőt, inkább teher sokszor, hogy mindig hozzá hasonlítják, Erre gondoltam. de hát ő ezt azért elég lazán veszi. Egy laza gyerek, nem. Ő nagyon úgy lett nevelve, hogy ilyen sokadik generációs kerékpáros, tehát mondhatjuk, hogy harmadik, ha az Alexet vesszük a második generációnak. Ő benne már fölhalmozódott minden tudást, tehát a Félix edzés munkája serdülőtől, tehát a pubertástól mostanáig az 10-szer jobb, mint az Alexé volt. Tehát az Alex az bulizni járt, csajozni járt hétvégén, stb. Nem volt ilyen komoly, strukturált munka, mint a Félixnél. A Félixnél brutál tudatos, nagyon kemény, már én azt gondolom, hogy talán sokszor túl kemény munka. Tehát azért egy 15-16 éves gyereknél a hosszú edzés az mindig 6 óra, télen-nyáron, és azért itt tél is van. Azért az egy nagyon... Tehát azt szoktuk mindig mondani, hogy tök jó, hogy így megy a Félix, de azt nem mindenki élné túl. És itt nagyon nagy segítség az, hogy az édesapja ugye egy fedél alatt élnek, apu azt mondja, hogy huha, akkor most stop. Tehát, hogy nagyon sokszor bele tud nyúlni, ami
ami nincs meg egy átlag gyereknek. Tehát hazamegy egy olyan családba, ahol nincs komoly sportmúlt, ott nem tudnak jó tanácsot adni, és ezért állandóan kapufát rúg egy másik gyerek. Tehát ez a fajta tudás, ami a családon belül megvan, hogy kiskorától fogva taktikáról, mindenről úgy beszélnek, ahogy csak a nagyon-nagyon benfentesek tudnak, az egy extrém nagy előny, és ezt láttuk is. Az, hogy szerintem rosszul van értékelve a mai napig a Félix, az talán probléma lesz az elkövetkező egy-két évben. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki sprinternek gondolja őt, de ő nem az. Ő abszolút nem lesz sprinter. Nincs meg az a vad, milyen rendes magyar szó erre. Tehát ő nem egy no fear gyerek, nem egy félelem nélküli gyerek, hanem egy sokkal intelligensebb srác, aki igenis tud félni egy mezőnysprinten, az meg nem jellemző az FT sprinterekre. Szerintem ő egy nagyon sokoldalú versenyző, de nehezen tudom elképzelni, hogy egy mezőnysprinten az elkövetkező egy-két évben lássuk. A mezőnysprintet arra értem, hogy amikor a teljes mezőny megjön 100 plusz fő, és ott kell harcolni, ahhoz neki jó felvezetés kell, hogy az menjen. Talán ez az, amit egy kicsit szerintem rosszul értékelnek nála, viszont az pedig, hogy mennyire tud hegyre menni, meg mennyire éli túl a technikás és nehezebb szakaszokat, ott viszont alul van értékelve. Az, hogy ő Vant is lesz, jövőre még csak utánpótlás csapat, abban a tesó, féltesó benne van, ha elárulhatod, vagy semmi köze ahhoz, hogy Alex Vantiba ment annó? Nem, semmi. Itt egyébként egyszer megkérdeztem, elesett versenyen a Félix, és összetört a bringát, és a fater mondta, hogy most szerezni kell egy másikat, stb. És gondolom, én nem kértek az Alex-től egyet. És mondta a fater, hogy még soha nem adott egy belsőt se ingyen. Tehát, hogy nincs ilyen, hogy az Alex elintéz bármit. Ami közös, az a Jóna Lauka, a menedzser, de ez a Félix saját döntése volt, hogy hova megy. Nyilván volt 3-4 kérő tudtommal, amit biztosan tudok, még a DSM volt, és nem az anyagi döntött, hanem a szakmai abszolút. És nem apu döntött, hanem a Félix döntött. Tehát nyilván itt ebben már nem szól bele, ez a gyerek saját választása, és azért ez az autonómiája megvan. Ugye itt a nagy kritérium, a nagy kihívás az volt, hogy ő mindenképp tovább szeretné vinni a gyereket, mint edző, és ezért ez a Pro Tour csapatoknál nem jellemző, hogy engednék. Most nyilván aztán azért a Katyusánál itt-ott volt edző, hivatalosan is, tehát nem az van, hogy egy amatőr kezébe kerül, vagy valaki megfogta az istenlábát egy szuper tehetséges gyerekkel, és most edzőpápának képzeli magát, mert azért ilyet is látunk sokszor, az itt közel nem ez a helyzet. Itt beleegyeztek, hogy folytathatja a saját közegében, és szerintem jó döntést hoztak a Vantival. Még egy kérdés, ők Alexel olyan tesók, hogy állandóan együtt vannak, vagy ilyen nem is jó a kapcsolat, meg nem is beszélnek, amennyire tudod? De hát azért ezt ne felejtsük el, az Alex mindjárt 40 éves. 4 gyerekkel, tehát ez a mindig együtt vagyunk, tehát Alex egy szupersztár, akinek megvan a saját élete, tehát a 20 évvel fiatalabb öcsike, az nem fér bele az ő életébe úgy, ahogy ezt az emberek gondolják. Tehát ez egy ég és föld. Nyilván most már edzenek együtt sokat az elmúlt években, közös edzések vannak, és egyébként most viccen kívül a Félix meg is veri a bátyját, tehát nincsenek itt kétségek, hogy ki lesz a jobb versenyző, vagy legalábbis jelenleg ki erősebb, már szerintem a Félix sok mindenben erősebb. Nyilván a 6. órában nem tud olyat, mint az Alex, meg az a rutin nincs meg. De ha azt hasonlítjuk, hogy az Alex mit tudott ennyi idősen, a Félix sokkal jobb. Mondom ezt úgy, hogy egyébként, ha visszanézik az emberek, azért az Alex is ilyen top 10 VB juniorban, vagy ilyen 9 vagy 11, valahogy így. Tehát egy jó versenyzőről beszélünk akkor is, csak nekem mondjuk az van a fejemben, hogy az Alex az, ha én akartam, minden dombon, ami 500 méternél hosszabb volt, le tudtam szakítani. A Félixet nem tudnám, az akkor én nem se. Sőt, esélyem se lenne, ilyen 3-4-5 perces dombokon esélyem se lenne leszakítani. Az Alex az nem tudta ezt. De nyilván ott pedig volt idő érni. Itt talán ami a kettő között a különbség, hogy az Alexnek volt 3-4 profi szezonja arra, hogy belerázódjon ebbe, plusz 2-3 23-as év, mire elért arra, hogy sok verseny nyert.
Félixnek nincs annyi ideje, a Félixet ledobták a mélyvízbe, nagyok az elvárások, és megváltozott a sportág. Tehát teljesen más a két versenyző lehetőségekben is, de türelem az nem lesz a Félix felé annyi, mint ami az Alex felé volt. Ez egyébként szerinted nem veszélyes manapság a fiataloknál, hogyha 18-19 évesen nem vagy Remco vagy Pogacsár, akkor már nem azt mondom, hogy lenéznek, csak érted, ez a szint, ami nem egy normális szint. Hát ha ez a téma érdekli az embereket, akkor a Vasili Anastopoulos, a Quickstep edzője nyilatkozik erről egy podcastben, talán múlt héten, most nem jut eszembe a podcast neve, de ha valaki nagyon rákeres, akkor a Vasili nevére, akkor kidobja ezt a podcastet. Azt érdemes mindenkinek meghallgatni, 100%-ban egyetértek azzal, hogyha mi adnánk időt a gyerekeknek, nem engednénk fel a Pro Tourba ilyen korán, és nem keresnénk ezeket a 18 évesen szuper tehetségeket, hanem adnánk időt, akkor nem 1-2 kerülne föl a 20-ból, hanem 8-9 kerülne föl a 20-ból. Ebben én biztos vagyok. És mi például itt azon próbálunk dolgozni, hogy minél tovább bent tartsuk a gyerekeket, mert soha nem tudhatjuk. És sorolhatjuk Ulegor, Abrahamsen, Vingegord és nagyon sok másik versenyzőt, akik nem tudták megmutatni 18 évesen. Tehát azért, most én magamat tudom hozni példának, 20 évesen még nőttem 1 vagy 2 centit. Tehát a későn érő gyerekek úgymond esélytelenek jelenleg. És ha megnézzük a listát a junior mezőnyversenyről a VB-n, az, hogy az Öxnes a 10. helyen 7 percet kap, az nagyon jól mutatja, hogy hol van az a válaszvonal az extrém szuper tehetségek, akik egyébként egyből mennek a Pro Tourba, mint a Seix, meg ezek, és azok között, akiknek igenis szükségük van az U23-as évekre, és akkor most ide csatolnám azt a hírt is, hogy szerencsére jövőre már kiveszik a Pro Tour és Pro Conti versenyzőket az U23-as korosztályból. Így van. Tehát visszatérünk az amatőr kategóriához, hála jó Istennek, és talán ez segíteni fog abban, hogy újra értelmezhető legyen az U23-as korosztály a bajnokságokon. Azt hozzáteszem, hogy kontinentális szinten a nagy csapatok konti sorai, mint a Visma, az Alpecin, a Quickstep, a Lotto és Vanti, ők azért majdnem Pro Tour szintet képviselnek már az utánpótlással is. Tehát láthatjuk, hogy a Berens, aki a Lidl Trackből nyert, az is egy érdekes sztori egyébként, az összes többi. Én nem szeretek Jan Kriszteneket látni az U23-as kategóriába. Szerintem ez majdhogy nem csalás, az időfutamban 100%, tehát ott egyszerűen már erről sokszor beszéltünk, aki az én versenyzőim elmennek egy EB-re, VB-re a gyerekszobából anyu által finanszírozva, és azokkal kell versenyezni, akinek 100 000 eurós vagy több 100 000 eurós fizetése van, és minden technikai háttere egy milliárdos büdzsével rendelkező, tehát forintmilliárdos büdzsével rendelkező csapatnál az nem azonos. Ez szerintem egy nagyon jó döntés. És én ennek egyébként nagyon örülök. Nem tartozik ránk, tehát ne válaszolj, ha nem akarsz, de hogy például egy Krisztof, mármint a kis Krisztof, egy Vantiban már, a Vanti utánpótlásban már kap fizut. Elmondom, miért kérdezem, mert érted, egy 17-18 éves gyerek elmehet egy World Tour csapat utánpótlásába, ahol ráadásul már fizetést is kap, akkor valahol megértem, hogy nagyon nehéz visszafogni. A legtöbb konti sorban attól függ, hogy milyen szerződést írnak alá. Tehát, hogy van, akinél azt látod, hogy aláír 2+2, tehát egy 2 az amatőrbe, de a konti sorba 2 a Pro Tourba, ott így évente nő nagyon sokszor a fizu. A sima konti sorokban egyébként a legtöbb versenyző igazából minden költségét állják, és nagyon profin, tehát hogy sok edzőtábor, ha most csak a saját versenyzőmet tudom mondani a Viszmától, hogy itt sokat esett az eső, és akkor fölhívták, hogy gyere le ide itt a ház Hollandiába. Itt lehetett. Tehát ilyeneket mindent állnak. Pénz az nem sok van. Tehát 5-600 euró per hó, tehát semmi. Semmi, de nincs is rá szükség. Tehát egy 19 éves gyereknél, ha mindent megkap, ezen kívül otthon lakik a legtöbb, nincs jelentőség. Aztán van a másik kategória, a superstar juniorok, akik viszont komoly
100, 200, 300, akár 300 000 eurós éves vizukért is mennek tovább. Tehát. De ott mondom, ott maximum 1 évet vannak, vagy 2-t a Contiba, és utána folytatják a Pro Contiba. Láthatjuk itt a Jörgen Nurhagen, de Félixnek is ilyen szerződése van, hogy meg tovább, és elég jó pénzért tudtam ma. Tehát abszolút érthető, de azért egy 19 éves gyereknél, és én ezt tartom minden versenyzőmnél, hogy mi nem a pénzt keressük, hanem a lehetőséget. Tehát én amikor a versenyzőnek próbálok segíteni ebben, és ez már azért egy nehéz, tehát nehéz döntés, hogy Uno X Visma, mi a jobb. Én azt gondolom, hogy a nagy pénzt nem most kell megkeresni 19 évesen, az nem nagy pénz. Tehát jó hangzik, hogy keresel 100 000 eurót, de ez nem olyan nagyon nagy pénz. Most ezt arra értem, hogy ha nagyon jó vagy, és úgy kerülsz el profinak, akkor úgyis aláírsz sokkal több pénzért. Az sokkal fontosabb, hogy majd 22, 23, 24 évesen aláírjál fél millió, 1 millió euróért, mint hogy most keresel semmit, vagy valamennyit. Nem fontos. Egy nyugat-európai gyerekekről beszélek, tehát hogyha most Magyarországon valaki végigküzdi a juniort, és a szülők nem tudják támogatni, és örülnek, ha a kenyér van az asztalon, abszolút érthető, hogy oda mennek, ahol több a pénz. Senki nem a saját pénzének az ellensége, de azért itt még, és itt a Félixet is tudom mondani, itt szakmai döntések vannak, nem pénz domináns. Kanyarodjunk rá a VB-re. Egyszerű lesz a kérdés, Tadej Pogačar 100-zal a vége előtt elindult, Lengyel Tomi pedig arra gondolt magában, hogy... Atya úristen. Arra gondoltam, hogy egy Jan Kristen ismétlés következik. Lekopizzuk az 23-as versenyt, korai támadás, előbb-utóbb megfő, mert 100-at nem lehet egyedül menni. Most kiderült, hogy lehet. Hát jó, mondjuk nem szó szerint egyedül, persze, mert ott volt Trájtnyik, ott volt Szivakov, de 51 felett ment szó szerint egyedül, ami, na. Hát, de azért ott is, hogy mennyit vezettek neki, tehát Jó, persze. én értem, hogy kb. 5%-ot számít, ha valaki ül a keréken ardőmikailag, és előny, ha valaki megy az ember mögött, de azért én, hát, hogy mondjam, talán az egyik legdurvább ilyen volt. Ez nagyon hasonlít a Chris Froome-nak a kettőjét láttunk eddig, ilyen a Chris Froome Giro, meg a Floyd Landis Tour de France. Varázslatához nagyon hasonló. Aha. Hozzáteszem, így visszanézegetve, azért nem volt egyetértés hátul, és azt elrontották, de aztán, hogy miért hezitáltak, meg miért vártak ennyit, nagy sorok, azt nem tudom, de ha megnézed az utolsó 4 kör idejét, meg mondjuk ott Vince Simons fölrakta a teljesítményét, hát azt ajánlom mindenkinek, hogy nézze meg a Vince Simonsnak a wattjait, az valami horror. És a Pogačar onnan tekert el egyedül, tehát azt akkor mit mehetett ott egyedül elől, az valami elképzelhetetlen. Neked nem volt az érzésed, hogy amikor Evenepoel a hátsó brigádban megpróbált menni, Van der Poel egyből ment vele? Én nem mondtam adásban, de nekem átfutott a fejemen, hogy abban a csoportban csomóan úgy vannak vele, hogy oké, nem nyerünk aranyat, de Remco se. Nem ezen múlt, csak ilyen zárójel. Én azt gondolom, hogy azért nem értek föl, mert sok embernek ott a második hely is szép eredmény volt. Tehát azt most mondhatom a Healynek, az O'Connornak, melyik volt a litván srác, vagy lett? A Squins. Queens. Tehát ott azért sokan mentek arra is, hogy a dobogó nagyon jó. Most nyilván egy Van der Poel és egy Remco, ők azért megpróbálták ezt megnyerni. Én nem gondolnám, itt a Van der Poel nagyon nehéz helyzetben volt, szerintem a legvégén nagyon jól látszott, hogy amire csak tudott ment, mert már nem lehetett elengedni, viszont ahhoz rohadt erős emberek voltak ott, hogy mindenre menjen. Tehát azért a Ben Healy, amiket ment ott, és iszonyú ügyesen, ilyen sunyin, hátulról, megfelelő pillanatban, a szétterült csoport emberei közül, tehát sok nagyon-nagyon ügyes támadási kísérlet volt ott, és az várható volt, hogy egybe fog jönni, amikor eldőlt, hogy nem érnek fel a Pogačarra. Ha nagyon úgy gondolják az utolsó 2 körbe, és tényleg összedolgoznak, akkor szerintem fölérhettek volna, legalábbis véleményem szerint reális esély lett volna, hogy föl lehet érni. Csak miért menjenek föl, hogy a Van der Poel megnyerje? És akkor itt mindenki elkezdett halázgatni, a Hirschi is, ő meg aztán ráadásul csapattárs jelenleg, már jövőre nem az, de hogy sok olyan volt, akinek elég volt a dobogó hátul, tehát szerintem ez lehetett egy indok.
Aztán a nagy csapatok nem voltak elég erősek. Azért ezt tegyük hozzá Remkónál is, hogy a Tour de France olimpia után iszonyú nehéz még egyszer formába lendülni. Uh-huh. Tehát a Pogacsárnak az, hogy kihagyta az olimpiát, az egy nagyon nagy előny volt. Szerintem a VB szempontjából. Én azt gondolom, hogy abszolút. Itt, aki nekem nagyon-nagyon-nagyon nagy meglepetés volt, a spanyol srác, az Ardia, vagy A aki elő Borás, Adria, aha. András, az honnan, hogyan, az szerintem egy nagyon nagy meglepetés volt. Más abszolút egynapos versenyen ilyen jól menni. Kitartott a Vuelta forma ott is. És talán a legnagyobb meglepetés nem a tehetsége miatt, hanem az egész éve miatt a Quinn Simmons, aki egy általában autoimmunbetegséggel küzdött egész évben, valami ilyesmi írt olvastam. Nem is nagyon láttuk egész évben, és nagyon-nagyon komoly teljesítmény. Tehát én mindenkinek ajánlom, hogy nézze meg azokat a teljesítményeket, van egy elemző blog erről. Majd lehet megosztom akkor én is a Twitteren, hogy könnyebb legyen megtalálni. Az egy elég érdekes számok vannak benne, és azzal csak leszakadni lehetett. Tehát, hogy Az a a kemény. a 7-7,5 watt per kilókkal 2-3-4 percekre, úgyhogy közte, amikor mondjuk eltalpalt egyedül, akkor ilyen átlag 6 watt per kiló, tehát ott olyan számok vannak, és akkor képzeljük el, hogy onnan valaki távolodott egyedül. Tehát ezek a szép történetek. Ezt a nem terveztem, de én is aláírom, hogy őrültség volt, mondta Pogacsár dolgot, elhiszük. Én valahogy elhiszem az embernek. Hát abszolút, tehát egy csomó ilyet láttunk tőle. Egyébként Van der Poel-től is láttunk ilyet. És azt tudom mondani, hogy az adott helyzetben azért volt okos dolog, mert a szlovén csapat nem volt elég erős. Tehát én azt gondolom, hogy nem tudták kontrollálni a versenyt. Az, hogy a többiek elengedték, azt is értem. 100-nál? Hát mehet. Tehát igazából jól adta ki neki a végén, de ez nehéz pálya volt, iszonyú, tehát amint nagyon feltűnő volt szerintem, hogy például a kanyarokban sokkal gyorsabb volt, mint a többiek. Ha megnézzük a lefeléket, meg a csiki-csukikat, például azokon a helyeken mindig hozott a Pogácsár. Tehát ott nagyon sokszor a Remco fordult elsőnek, látványosan lassabban, mint mondjuk a Pogácsár. Viszont ezeken a 1-2 perces huplikon, meg 500 méter hosszú huplikon, amikor majdnem ugratott a domtetőn, ott olyan látványosan volt gyorsabb, mint a többiek, és főleg az 23-as versenyhez képest, amikor a Kristen ment elő egyedül. Az olyan volt, mint egy másik dimenzió számomra legalábbis. Elképesztő sebességgel haladt, és azért, aki próbált már 100 km szökésbe menni, azt tudja, hogy az nem gyerekjáték, főleg nem egy ilyen verseny végén, főleg nem erről a tempóról. Tehát ez egy tényleg valószínű, hogy egy évszázados zsenit láthatunk, ami talán jobb lesz, mint Merckx, ha így folytatja. Egyébként Merckx maga már beleállt, hogy jobb, mint én. Azon gondolkoztam, hogy ha most itt a 70-es évek elején podcastelünk, akkor valószínűleg ugyanezt nyomtuk volna Eddie Merckxről, nem? Tehát, hogy legenda, meg történelem zajlik a szemünk előtt. Pogacsár ugyanez. Persze, abszolút, abszolút. Csak nem hittük, hogy ez a fajta versenyző típus visszajöhet a modern kerékpársportban. Tehát ott egy sprinter, aki jól ment hegyre, tehát Eddie Merckx inkább arra hajazott, Pogacsár pedig egy Grand Tour menő, aki jól sprintel. Tehát egy kicsit talán a kettő nem teljesen ugyanaz, az a stílus vagy típusú versenyző. Pogacsár azért nem vitézkedik a 100 fős mezőnyhajrákon, viszont senki nem tudja vele tartani a lépést, és ne felejtsük el, hogy most kezd a legjobb éveibe jönni. Tehát lehet, hogy innen még van följebb, tehát az nem tudom, milyen lesz. De hozzáteszem, azért a VB trikó átka őt is utolérheti, és láthattuk a Viszmát is, hogy egy-egy kimaxolt év után azért az ember megfizeti az árát ennek. Úgyhogy Igen. jöhet eső, jöhet hó, amikor a Bernal felbukkant a Froome után, akkor mindenki azt hitte, hogy most itt 10 évig senki nem fogja megverni, aztán megverte a Pogacsár, akkor azt hittük, hogy itt 10 évig senki nem fogja megverni, aztán jött a Vingegaard, azt hittük a Vingegaardot senki nem fogja megverni, a sérülés ide-oda, ugye meglátjuk, mit tudnak kihozni belőle, azért az fontos, hogy idén nem volt
abban a formában, amiben előzőben szerintem, akkor is a számok más mutatnak. Minden versenyen idén egyre gyorsabban mentek. Talán Ati ezt nagyon jól, volt egy valamilyen szociális médiában egy bejegyzés erről, hogy egyre gyorsabban mennek, és én ezt igazolni tudom juniorban is. Minden egyes versenyen egész évben egyre gyorsabban mentek. Amúgy Marcival beszéltem tegnap, azaz hétfőn, mert ugye ezt a beszélgetést most kedden napközben vesszük föl, és ugyanezt mondta, Marci ugye befejezte, Atti lett 27., hogy higgyem el, hogy elképesztően gyorsan mentek. Tehát voltak benne ilyen elindulunk, megállunk, de amikor elindultunk, akkor azt mondta, hogy embertelen gyorsan. Igen, de szerintem ez azért átjött a tévén is, hogy idén egész évben, meg már tavaly is. Tehát elkezdődött megint valami, már beszéltünk erről sokszor, hogy nincs már olyan, hogy könnyű verseny, nincs olyan, hogy várunk, valaki mindig rohadt erős, és az megy. Uh-huh. És átalakult az, hogy a mezőny nem képes utolérni a legjobbakat jelenleg. Én azt gondolom azért, majd össze fog ez tömörödni, ha nem is Pogačar szinten, de hogy azért azt látjuk itt is, hogy föltűnnek olyan nevek, akinek nem kéne ott lenniük, vagy nem számolunk velük, de képesek erre a teljesítményre. Hát most itt a spanyol srácot mondhatom, a Quinn Simons-t is, tehát hogy aki azért mégis egy junior világbajnok volt, és nem is akárhogyan Remco után, tehát kb. Ugyanúgy, mint Remco, 70 kilométerrel céltól elnyomta, és ahogy akarja. Tehát jönnek ezek a szuper tehetségek, fizikálisan, mentálisan és szerencsében nem mindenkinek adja úgy ki, mint a Pogačarnak, bár azt hozzáteszem, szerintem tehetségben senki nincs a közelében sem. Fél gondolat Attiról, de azért nehéz róla kérdezni, mert ugye alig láttuk a mezőnyverseny vége fele. 6,5 percet kapott Ciccone, Ayuso, Adam Yates, Kelderman, Vlasov, ilyen nevekkel jött meg, 27. hely. Mi a kérdés? Nem tudom, nincs. Gondoltam, hogy mondasz valami okosat. Ja, hát 80 versenynap után még mindig így tud menni, én ezt így fogalmaznám meg. Hosszú Már szezon, és szezon, Vuelta, nem tervezett Vuelta, mert csoda, hogy ez azt jelenti, hogy az alap formája az elég arra, hogy így megjöjjön egy ilyen. Én azt gondolom, hogy egy csúcsformában lévő Ati, az biztos, hogy meg tud jönni valahol a Hulegordé környékén, ez a 10 és 20 között garantáltan. Egy megrogyott Ati az meg a 20 és 30 között jön most meg. Talán ez az én meglátásom ebbe, ami reális lehet. figyelj, az, hogy ő nagyon megbízható, keveset beteg, keveset sérült, mindenhol, szinte minden terepen bevethető. Azt szeretik, áldás, átok, mert most ugye finoman utaltál rá, hogy ez egy 80 versenynap körül elfogyhat, de tényleg, hogyha egy a Pro Cycling Stats-en megkattingatod az Atinak a nevét, elég kevés a DNF, vagy elég sokáig kell visszamened az időbe, hogy olyat találj, amikor A, mondjuk lemondtam, mert azt mondta a Viszmának, hogy gyerekek, fáradt vagyok, B, feladta. Hát nem jellemző rá, én azért nagyon reménykedek benne, hogy az Atinál is van még fejlődési potenciál, illetve nem csak reménykedem benne, hanem hiszek is benne, és ez a fajta stabilitás, ez a legfontosabb a fejlődés szempontjából. Tehát nyilván ő is kezd belejönni egy olyan korba, hogy kevesebbet és kevesebbet lehet fejlődni, de lehet fejlődni, és én azt gondolom, hogy idén ez egy munkás év, úgy fogalmaznék, hogy nagyon sokat beletettek melóba. Lehet, hogy nem olyan látványos számunkra, az olimpia kivételével, de én azt gondolom, hogy azért ennek meg lesz az eredménye az elkövetkező években. Tehát szerintem ez fontos. Én nagyon szeretem azokat a versenyzőket, akik stabilan tudnak teljesíteni. Tehát nyilván neki anyagilag, szerződés miatt, minden miatt jobb, ha versenyeket nyer. De azért egy olyan versenyző, ha valaki hosszú karrierben gondolkozik, az olyan versenyző, aki éjjel-nappal, hidegben, melegben mindig lehet rá számítani, meg tudja csinálni azt, amit kell, nehogy Isten nem is nyer, az akkor is nagyon-nagyon hasznos egy csapat életében, sőt, talán az egyik leghasznosabb, és ők nagyon ritkák. Tehát hasonlóan ritkák, mint a Grand Tour győztesek. Ez egy nagyon fontos, hogy aki fizikálisan és mentálisan is elbírja ezt, mert azért itt nagyon nagy különbségek vannak. Ha mindenki emlékezzen vissza a Covid időkre, amikor voltak a Swift versenyek, megfordult a lista. Tehát ott látszott, hogy ki az, aki
olyan versenyzők, akikkel nem is számoltunk, elképesztő teljesítményekre képesek a görgőn. De minden nap, 3 héten át, a hidegben, melegben, esőben, hóban, sárban nem képesek rá. És vannak, akik igen. És szerintem az a versenyző típus az mindig sokkal jobb. Hát Aki... Jay Vine, klasszik példa, te írtad, hogy lehet, hogyha a Görgön Grand Tourt rendeznénk, az ember állandóan dobogós lenne. Igen, de Jay Vine az sajnos ön és közbeszélyes. Hát ezt kimondhatjuk. Ő szerintem mindenki meg fog nyugodni, amikor majd abba hagyja, hogy ezt is túlélte, mert nyilván vannak olyan esések, ami védhetetlen, de a görgölő jövő sportolók. Nagyon sok vitám van itt is, mert lehet pályázni e-sport pénzekre, támogatásokra, és sokszor erőltetik, hogy hát e-sportra pályázzunk, és akkor a gyerekek járhassanak Swiftre, tehát építsünk ilyen klubházat, amiben van görgő, nagy képernyő, stb., mert hogy ez nagyon népszerű. Egyfelől sokkal jobb, ezt csinálják a gyerekek, mint ha csak ülnek és nyomkodják. Másrészt meg ilyen J-Vine-okat termelünk ezzel. Mindenki, aki egész télen a gyerekét fölülteti egy stabil görgőre, ahol egyensúlyozni se kell, az egy nagyon komoly lépést tesz az felé, hogy a gyereke egy esőkelő bajnok lesz. Nem minden esetben, de nagyon nagy százalékban. Én azt gondolom, hogy mindent kell stimulálni a kerékpáron, és a mérhetetlen része a kerékpárnak a technikai tudás, a taktikai finesz, a mezőnyben közlekedés, az egy akkora része ennek, hiába nem tudjuk számszerűsíteni, vagy nagyon-nagyon nehéz, azért egyre jobban lehet, de nehéz, hogy ez egy nagyon-nagyon alulértékelt komponense, és minél kielezettebb a harc, annál inkább kijön, hogy egy technikailag géniusz Van der Poel, vagy akár egy Pogačar, az bárhol, bármilyen terepen, bármilyen közegben, bármilyen mezőnyben előre tud jönni, és spórolni tud ezen. Míg láthatjuk Van Aert, például egy nagyon jó példa, Van Aert egy technikai zseni, és idén van valami bizonytalansági faktor, ami miatt esik el. Nyilván ez mentálisan nagyon nagy terre, amikor az ember folyamatosan elesik, és egyébként már ő se hisz magában, vagy emiatt rosszabbul teljesítést, nagyobb az esélye arra, hogy elessen. Vannak ilyen szezonok mindenki életében, de hogy láthatjuk, hogy mennyit számít ez. Úgyhogy ez egy nagyon fontos faktor, és nagyon fontos erre készíteni a gyereket. Tehát én azt gondolom, hogy aki a gyereket elviszi kerékpározni, az vigye olyan helyre, ahol a hóban sárban ugrálnak föl a kerékpárról a gyerekek, és nem egy stabil görgőn ülnek 6 hónapot. Még akkor is, ha én nagyon sokat ülök a stabil görgőn a gyerekekkel, de azért próbáljuk ezt kompenzálni. Női mezőnyverseny, Blanka 10. lett, azért neki is egy elég hosszú szezonja van, ugye mindhárom nagy többnaposan indult, túron szakaszt is nyert, és nem is azt kérdezem, hogy a 10. hely jó eredmény, mert ő egyébként azt mondta, hogy nehéz volt, a pálya hideg volt, és szerinte nagyjából ez a reális eredmény, hanem tudod mi érdekes? Szintén beszéltünk vele, még vasárnap, igen, tehát relatíve friss élmény, és azt mesélte szerintem tök őszintén, hogy egy picit haragszik magára, mert bár jól öltözött, de a hideg meg az eső miatt csomószor elvitte a gondolatait az, hogy most vegyem le, később vegyem le, jaj, plusz terhet cipelek, mert megszívta magát vízzel, itt dobjam le, ott dobjam le, és hogy magával meg a hideggel foglalkozott, nem mindig a versennyel. Ez tök érdekes, hogy egy Blanka ilyet mond. Én a junior versenyről tudok ilyenről, hogy az egyik versenyző egy nagyon pici norvég fiú, aki SS eső mellényt kapott, tehát van ez a gabba, az a neoprén mellény, ami melegen tarka vizes is, és hát az akkora rá, hogy az SS, hogy egyébként viccen kívül az Uno X junior csapatában a lányoktól kellett megszerezni neki, tehát nem csak a női csapatnak volt olyan kis meze, ami rá jó, és a válogatottnak nem volt. Azért nem vette föl, és kékre fagyott szó szerint. Tehát ez amikor lila a szája valakinek, le is szakadt. Úgyhogy ez egy nagyon fontos komponens volt a junior versenyen, az U3-as versenyen is, és a nőin is. Ez a fajta hideg eső, ez vagy bírod, vagy nem. Láthatunk idén olyan versenyt, hogy az egész Uno X elő volt. Ez szokás is, hogy ki hogy bírja a hideget, és aki nincs ehhez hozzászokva, aki egész éves Spanyolországba él és kap egy ilyet, annál egy stresszfaktor. Nálunk ez nem az, mert
tegnap előtt már havasak voltak 500 méter felett a hegycsúcsok, itt kinéztem az ablakon. Tehát ez az élet része, hogy föl kell venni, le kell venni, és sokszor egyébként kell is mondani a versenyzőknek. Tehát én is hibáztam már ezzel, hogy nem szóltam, hogy figyelj, azért azt vedd föl, azt meg legfeljebb leveszed. Vagy ne vedd le addig, amíg. Én azt gondolom, hogy amikor ennyire hideg van és látja az ember, akkor hiába nehéz, ha melegen tartja magát, ez sokkal többet számít, mint amennyi vizet felszív. Aha. Ha megfagytál, akkor vége a versenynek, kész. Ha leültél, onnan már nem fogsz fölmelegedni még egyszer. Akkor ott megette a kutya az egészet. Tehát le fog szakadni, mennek egy nagyot. Ha magadon hagyod és 1,5 kilóval nehezebb, akkor is később fogsz leszakadni, mint az összes többi, aki megfagyott. Jó, vele mondjuk nem ez volt, érted? Nem fagyott el, csak mondta, hogy bizonyos szitukban olvashatta volna jobban is a versenyt, de ő azzal volt elfoglalva, hogy most felvegyem, levegyem, meg egy-két támadást túl gondolt, vagy nem is túl gondolt, azt mondta, hogy sajnálja, hogy nem próbált meg valamit, mert lehet, hogy meg lehetett volna. Egyedül nem akart felugrani ilyenek. Hát oké, de ezek azok a döntések, amiket a versenyzőnek magának kell meghozni, és hogyha ezt ilyen tudatosan látja, akkor legközelebb nem így fogja csinálni. Ez mindenkivel megtörténik, a legjobbakkal is. Amit Van der Poel mit mondott? Azt nyilatkozta, hogy azt gondolta, hogy ezzel most a Pogačar eljátsza a VB esélyét. Igaza volt? Szerintem 10-ből 10 ugyanezt mondtuk volna 100 km-re a vége előtt. Nem volt igaza. Rossz döntést hozott. De hát ezt most dobhatunk rá követ, de szerintem minden épesző ember ezt mondta volna. Most a Blancánál is, hogy ezen gondolkozott, ha most levette volna azt a mellényt egyből, és megy a lószokra, megfagy és leszakad, akkor most mit mondunk? Tehát persze, ezek döntések, amik nehéz döntések, és ezeket fogja az ember rutinból megoldani majd 30 évesen. Mert nem fog hezitálni, tudja, hogy ez ilyen lesz, átgondolja már előtte, és tudatosan készül arra, és egyébként én ezzel elég sokat foglalkozok, már sokat beszélünk mindig az időjárásról és a hőmérsékletről, azért nekünk nagyon gyakran van itt olyan, hogy rohadt hideg van és esik az eső, és azt is meg kell tanulni, hogy hogyan kell öltözni, mit lehet fölvenni, mit lehet levenni, mit kell a mez alá venni, mit nem lehet. Nekem van erről egy jó sztorim saját magamról, hogy egyszer mentünk az ír körversenyen, és minden nap 10 fok alatt esett az eső, és én ezt nem bírtam. Tehát én akkor kerültem ide, nekem az nem ment. De hát nyilván verseny. És egyik előző nap iszonyan átfagytam. Tehát ez a tipikus, hogy megjöttem a mezőny farkán, de amikor álltam 40 percet az zuhany alatt, hogy megbírjam fogni a bármit, nem mondom mit. És másnap annyira okos fiú voltam, hogy a téli mellényemre tettem a rajtszámot. Tehát ez nem a vékony nyári mellényre, hanem egy ilyen echte vastag neoprén mellényre. Hát gondoltam, hogy egész nap fáztam, ma is esőt mondanak. Jó lesz az. Na, hát belekerültem egy elmenésbe, a nap hirtelen kisütött, lett 18-20 fok, a mellényt nem lehetett levenni, mert rajta volt a rajtszám, és aztán ott feküdtem este délután, szakasz után, ebéd közben olyan körcsöt kapott a lábam, hogy ott az egész mezőny együtt kajált, és én feküdtem egy asztal alatt kínszenvedve, hogy mindkét combom görcsölt. Úgyhogy ez is a rutin. A rutin, egy rossz döntést hoztam, úgy kellett volna öltözni, hogy le lehessen venni, bebuktam. Úgyhogy ez nem könnyű, mindenkivel előfordul. Aha. És ez, nem tudom, a junior versenyt mennyire követted, de például az egyik legnagyobb favorit ezen a pályán a Seixas, az is lefagyott a kerékpárról, azért szakadt le. A Sparfel, a másik jó francia, aki relatív előjött, neki például adtak föl esőkabátot, ő fölvette. Tehát itt azért sok múlik rajtunk is az autóba, hogy segítünk, tudunk segíteni, vagy egyáltalán beszéltünk erről. Azért manapság mindenkinek van egy zsákja a kocsiba, amiben tartalékcipő, akinek van, persze nálunk azért ez még annyira nincs, de a profiknál főleg van. Tartalékruha, elsőruha, a gabba mellény, stb. Az benn van a kocsiba, hogy föl tudjuk adni. És aztán az ember csak egyszer fagy kockára, utána megtanulja egy életre, hogy benne legyen az autóban mindig az extra ruha. Mert ezzel versenyt lehet nyerni. Tehát, hogyha te jobban felkészültél erre, hát láthattuk Van der Poelt, amikor a Pedersen nyerte a VB-t, ezen múlt. Tehát ő is ott nem evett eleget, kihűlt, nem ő nyerte a VB-t, pedig nyerhette volna. Tehát abból a sorból ő volt a legjobb, nem a Mats Pedersen. Ha abszolút a tehetséget nézzük. Tehát mindenkivel előfordul a pályafutása során ez.
De ez akkor olyan nem, hogy versenyző vagy, sokat repülsz, és ha egyszer elkeveredett a csomagod, akkor megtanulod, hogy minimum a cipőd a kézipodgyászodban van. Hát ezt nem is értem, Attinak volt ilyen, hogy én nem is értem, hogy ezt nekik nem mondták el eddig, de igen. Tényleg volt neki FDZ-s időszak, nem? Mi? Persze, hát ezt mi mindenkinek mondjuk, mert a két pótolhatatlan dolog, vagy nehezen pótolható az ez. De minden évben van az, hogy valaki otthon felejti az útlevelét, a biciklis cipőjét, a sisakját a rajt előtt, tehát ez mondjuk az utánpótlásban ez a tök normál. Tudom, egy évben háromszor meg kell oldani egy ilyet. Tehát és minden alkalommal, ha beülünk az autóba, mindenkinek meg kell nekem mutatni az útlevelét, a cipőjét és a sisakját, mielőtt Ez, felszállunk. ez jó, ez jó. Tehát úgy szállnak be, hogy azt nem hagyom, hogy azt mondja, hogy de persze megvan, mutasd meg. Mert hát én is hagytam már otthon ilyet. Mentem én is versenyt, benzinkúti nylon kesztyűbe a hóba. Tehát otthon maradt a téli kesztyű, és véletlenül havazott a rajt előtt, és sajnos csak a kúton volt nylon kesztyű. De az is sokkal jobb volt, mint a semmi. Azt gondolom. Világbajnoksággal kapcsolatos utolsó kérdésem, az év egyik legfontosabb egynaposán. Jó, tudom, most volt olimpia. Nincs rádió. Ez normális? Jó, rossz, tudom, hogy már megszoktuk, de hogy ezért ez milyen furcsa, nem, hogy Rubékat, Flandriákat, Lombardiákat mész rádióval, majd jön a VB, és ott meg figyeld a táblásembert, hallgasd a pályaszélén álló segítőt. Apropó, Pogačar mesélte, hogy neki tök jól mutatták egyébként tábláról a különbségeket, illetve azt csinálta a szlovén válogatott, hogy felvette a kulacsot, és arra volt ráírva a különbség. Na de érted, mit szeretnék kérdezni? Nincs rádió ezen az egy napon. Akkor én kezdeném máshonnan. Tehát most akkor zárjunk le egy örök vitát a wattmérőről. Én az időfutammal kezdeném. Remco fölment a pódiumra, leesett a lánc, és tudod, neked írtam is, hogy valószínűleg a mágnes szakadt le a Shimanóról. A Shimano az egyetlen wattmérők talán, ami a fordulat számot mágnessel méri, nem gyroszkóppal. Tehát ott van egy mágnes a vázon. És ezt a mágnes leszakította a lánc, ahogy kitépték onnan a beszorult láncot. Az is egy vicces dolog, hogy egy tányéros rendszeren a láncterelőn belülre beszorul. Tehát a leesés gátlón belőle beszorul a lánc, ez is egy fantasztikus dolog. Imádom az ilyet. De wattmérő nélkül ment, és világbajnok lett. Tehát ezt kell megérteni, hogy látja, nem a wattmérő határozza meg, hogy mennyivel megy egy Remco. Annyival megy, mennyivel csak tud. Tehát ez a fajta, szerintem ezt a kérdést le is lehet zárni, hogy kell wattmérő, nem kell, pont ugyanolyan gyorsan fognak menni. Pont ugyanúgy érzi egy versenyző, hogy most küszöbön megy, nem megy küszöbön, határon van-e. Nyilván jó egyfajta visszajelzést, nem ezen múlik. Ez szerintem itt kristálytisztán kijött, hogy nem ezen múlik, hogy egy Remco nyere, vagy nem. Ez az egyik. A rádióra annyit tudok mondani, hogy szegény svájci kislányt, akit a verseny után kezdtek el keresni, és senki nem tudta, hogy hol van, és a csapata sem. Mindenki számoljon a saját lelkiismeretével. Itt nyilván a szervezési hiba is volt. De azért, amikor rádióval versenyeztünk, és valaki esett egy rohadt nagyot a csapatból, azért ezt bemondtuk, mert a mezőnyben látjuk. Azt a mezőnyben látták, hogy oda beesett szegény. Senki más nem látta. Tehát most ezen egy emberélet is múlhatott valószínűleg. Ez az én véleményem. És aki megint elvesztettünk egy gyereket. Tehát most itt aztán konkrétan egy gyereket veszítettünk el, valakinek a gyerekét, akinek van gyereke, az szerintem egyetért velem, hogy inkább legyen unalmas a verseny, meg legyen kontroll kívülről, mint hogy ne találjunk meg valakit, aki leesett egy szakadékba. Tehát az, hogy nem volt helikopter a junior verseny fölött, ezt értem, nem szokott lenni a női junior felett, stb. De ez egy olyasfajta tragédia, hogy én szerintem minden rádiót megér. Ha csak egy gyerek túléli ezt, akkor is. És hozzászoktunk, nem szoktunk hozzá. Én nagyon sokszor a biztonsági oldalát nézem ennek, és én azt gondolom, hogy az autóba mindig szoktam nevetni versenyen, amikor a versenyrádióba bemondják, hogy figyeljünk, mert áll egy kamion az útszélén valahol, vagy egy autó behajtott, vagy nem tudom. És akkor ülök a kocsiba, és mindig arra gondolok, hogy vajon most elkapják a versenyzőim ezt, vagy nem. Mert hát ők nem hallják a versenyrádiót, én meg nem tudom mondani nekik. Tehát pro és kontra sok indok van. A rádió
biztonságosabbá teszi a versenyt ezekben a helyzetekben, és én azt gondolom, hogy itt most a junior női mezőnyversenyen abszolút egy élet múlt rajta szerintem, hogy nem volt. Akkor is, ha én nem szeretem, ha rádió van a junioroknál, én nem szeretem, ha tolba mondjuk a gyerekeknek a versenyzést, abban biztos vagyok, hogy a jó versenyzők úgyis saját maguk hozzák a döntéseket, mert hát láthattuk itt is, hogy rádió ide-oda nem tudsz döntést hozni helyettük, nekik kell. Nyilván befolyásolja a versenyt a rádió, de egy gyerek élete minden rádiót megér. Tehát én azt gondolom, hogy bármelyikünk odaadna megvenni az egész mezőnynek a rádiót a gyereke életéért. És ezt lehet szeretni, nem szeretni. Én azt gondolom, hogy itt ebben az esetben ez egy olyan tragédia, ami elfogadhatatlan. Pont kedden jött ki az orvosszakértői jelentés, ugye Muriel Furré a 18 éves svájci hölgy, aki sajnos elhunyt, és amit biztosra tudnak, hogy a fejét agyát ért nagy erejű ütés okozhatta a halált. A VB alatt nem derült ki, hogy mi van, tehát ez a része igaz, tehát utána kezdték keresni, és se kép, se szemtanú. Ezt tudják most, aztán lehet, hogy még jönnek ki hírek, de itt tartanak most. Én 100% biztos vagyok benne, hogy a mezőnyben látták elesni, ha nem egy esett el az első körben, már pedig az első körben esett el. Tehát 2,5 órán keresztül, vagy 2 órán keresztül senki nem tudta, hogy hova tűnt. Csak a mezőnyben lévő versenyző. Biztos, hogy látta valaki. Ha a mezőnyből esett el, már pedig ezt mondják. Akkor 100%, hogy látta valaki. Ha egyedül esett el, akkor nem tudom. De én úgy tudom, hogy az első körben azért ez elég jó versenyző volt, tehát nem hiszem, hogy leszakadt az első körben. Ez a kislány szegényem. Úgyhogy ez egy skandalum, szervezői hiba is. Abszolút nem hozza vissza. Tehát most dobálhatunk sarat bárkire, nem hozza vissza őt az életbe, de ettől függetlenül azért itt kéne, hogy csörögjön a vekker nagyon sok embernél, mind a nagy versenyeket rendezőknél, és általában a versenyzőknél, és mindig a versenyzők biztonságáról papolunk, de megint egy teljesen védhető eset történt, ami én azt gondolom, hogy ha ő leszáll a helikopter, megállítják a versenyt, és beviszik a traumatológiára, nem tudom, milyen súlyos volt a fejsérülése, de az biztos, hogy 2 óra, 3 óra várakozás egy fejsérülésnél nem szokott segíteni. Hát ott megnő a nyomás az agyban egy traumától, szétnyomja a vérömlány az agyat, kész. És itt, ha időbe bekerül, és le tudják venni a nyomást, akkor lehet, hogy megsérül, vagy komolyabb sérülése lesz, de a túlélési esélye az elképesztő mértékben megnőne. Szerintem igen ügyesen eltussolták ezt az ügyet ahhoz képest, hogy ez mekkora skandalum. Ha ez a profi mezőnyben történik, vagy a lányoknál, vagy a fiúknál, akkor nem tudják ilyen szinten az asztal alá söpörni. Nyilván rendőrségi eljárás van, és ilyenkor egy csomó, sok mindent nem tehetnek, és sok mindent nem mondhatnak. De azon a helyen, azon a ponton nem volt senki, az szerintem egy nagy szervezői hiba. A másik, hogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon veszélyes pálya volt. Mert a lefelék elképesztő gyorsak voltak. Én beszéltem egyik lányversenyzőnkkel, aki a suriba jár hozzánk, aki indult, 25. lett, ő azt mondta, hogy nagyon veszélyes pálya volt igazából, és ő tud bringázni nagyon jól. Marci is ezt mondta. Veszélyes szót használt a pályabejárás után. Egy nagyon veszélyes pálya szerintem, esőben meg főleg ezeket. Egyébként olyan szempontból jó volt, hogy széthúzta a mezőnyt nagyon hamar, és egyesével mentek ezeken a nehéz részeken. De én nem szeretem ezt. Tehát ez az én magánvéleményem. Nyilván ez is a versenynek része, hogy ki mennyire tud kerékpározni, csak talán nem 70-nel kéne, meg 80-nal tesztelgetni ezt az esőbe, de nyilván alapvetően nem ezen múlt, annak a lánynak a bukása, és a szegény svájci kislánynak a bukása az nem tudjuk, hogy mi okozta. Ugye nem volt felvétel, nincs helikopter, nincs szemtanú. Ha mezőnyben történt, akkor biztos, hogy látta valaki, hogy mi történt. De hát nyilván ezt akarják a nagy dobra verni. Innen jut eszembe a kérdés,
hogy te mit mondasz a versenyzőidnek, amikor elmennek egyedül edzeni, ha egyáltalán járnak egyedül, tehát hogy A, mondjuk telefon mindig legyen nálad, B, ugye manapság már a Garminok például, és nem is a márka lényeg, ugye tudnak olyat, hogy előre beállított kontaktnak, hogyha nagy sebességről történik egy megállás, értsd buksz, akkor egyből üzenetet küldenek. Mindenkinek be van állítva ez a funkció. Ha kétfelé válunk, és nem itthon, tehát itthon azért nem, itthon elég a Garmin. Mindenkinek kötelező van, le van töltve a légimentők applikációja, ami azért fontos, mert ott is megtalálják, ha nincs térerő. Tehát az egy nagyon fontos dolog, és mi egyébként támogatjuk is a személy szerint. Mi adakozunk a légimentőknek ezért, tehát hogy én abszolút támogatom ezt, mert nekünk ez nagyon fontos. Én volt egy esetünk 4-5 éve, hogy az edző kolléga annyira ügyes volt, hogy ő esett fejre, és defektet kaptam edzéstemenet, és nem vártak meg. Ez nem nézte meg a telefonját, késve értem oda, nem tudtam, merre mentek. Úgyhogy én hazajöttem. Aztán kiderült, hogy ő lefelé nyomott egy olyan arcos, hogy elvesztette az eszméletét, a gyerekek szedték össze, nem volt térerő, és le kellett vinniük 3 kilométert, mert a helikopter se tudott leszállni. Úgyhogy jött a félájultat, aki éppen azt tudta, hol van, azt lecibálták, ameddig a mentő föl tudott jönni. Azóta mindenkinek kötelező ez. A másik, amit szoktunk, hogyha edzőtáborban vagyunk, akkor én nem a Garmin-t használom, hanem a WhatsAppot, és a WhatsAppon kötelezően mindenkinek meg kell osztani, hogy hol van. Hogy lássam, hogy az adott a térképen hol vannak az adott időben. Aha. Ennek vannak praktikus okai és biztonsági okai is vannak. Sőt, ha nagyon sokan vagyunk, és ezért edzőtáborban sokan szoktunk lenni, akkor még más felnőttekkel is meg kell osztani. Tehát mondjuk nekünk az iskolai vezetés a hotelben van, akkor valaki még be van csatolva a csoportba, hogy ők is lássák. Azért, mert velem is történhet. Tehát, hogy Értem. sajnos volt már rá szükség, úgyhogy én ezt mindenkinek tanácsolom, hogy a légimentők, ha van applikációja, az mindenképp, a Garminnak az applikáció, ez a túl nagy sebességgel, sebességcsökkenés, ez nagyon hasznos, és aki kiengedi a gyerekét az utcára, számítson rá, hogy lássa, hogy hol van. Kétféle van egyébként, van egy versenyző, meg akinek a kormányban van beépített GPS, ez elvileg lopásgátló, de a szülők folyamatosan látják, tehát ez egy pontosabb, mint mondjuk a WhatsApp, tehát ők aztán tényleg nagyon precízen látják, hol van. Én egy kicsit túlzásnak tartom, én nem engedek zenével kerékpározni senkit, tehát most pont a héten vettem el az egyik új gyerektől a headsetjét, ott a helyszínen. Te semmi fülhallgató. Semmi. Az egy öngyilkossági kísérlet. Elég csak egy gödröt úgy kikerülni, hogy hátulról előzött a kamion. Tehát ezt nekem mondhatják, hogy hallják, meg nem hallják. Nem arra figyel, amit csinál. Nem arra figyel. Valami befolyásoló tényező van, hang, ami elnyom jeleket. Én ezt több szempontból szoktam megfogalmazni. A legfontosabb a biztonság, ezért nem engedem. Ha találkozok velük véletlenül az utcán, ha együtt edzenek, ott is elveszem. De volt már ilyen, mellé mentem kocsival, állj meg, integettem, nem értettem, miért állítom, neki vettem a füléből. De nagyon-nagyon szigorú vagyok. Tehát ezt valamik versenyző úgy fogalmazta meg egy ilyen elvételen, hogy én vagyok a Kim Jong-Putyin, de ezekből nem engedek, mert nekem haza kell vinnem az összes gyereket, és ha valami történik, nekem kell felhívnom a szülőket. Már volt ilyen, amikor nem jó dolog ez, tehát ha valami történik valakivel, akkor ezek nem a legkellemesebb beszélgetések a szülőkkel. Ez az egyik ok, a biztonság. A másik indok, hogy aki rutinos kerékpáros, annak az, hogy milyen hangja van a guminak az aszfalton, az egy jel, az egy érzés. Tehát ezeket hogy milyen sebességek kanyarodok, én hallom a gumi surrogásából, hogy határon vagyok, vagy nem. Tehát ez rengeteg olyan információ van, a szél és külső érzések, honnan fúj. Én mindig meglepődik, hogy a gyerekek ezeket nem tudják tudatosan. Soha senki nem mondta el nekik, és annyi stimuláció érik, mind vizuálisan, mind audiovizuálisan, hogy képtelenek ezekre figyelni. És ezek iszonyú fontos dolgok. Hallod, hogy serceg a homok a kanyarban, kövek, bármi, kavicsok, apró dolgok.
amik fontos információk, hogy behúzd a féket, ne húzd be a féket. Aha. Mennyivel kanyarodok? Dönthetem még? Nem dönthetem. Ne adj Isten, hallott, hogy zümmög a kanyar mögött valami furcsa zaj, ami aztán véletlenül egy traktor lesz. Az pont elfoglalja az egész utat. Vagy az elektromos autónak a búkása. Azt azért, ha benn van a füledbe a zene, akármilyen jól hallatszik valami, azt nem hallod. Bekanyarodsz lendületből, és az egész sávot elfoglalja. Azért nálunk elég sok olyan út van, ahol telibe elfoglalja egy autó az utat. Akkor mit csinálsz 60-nál a faleveleken most ősszel? Neki mész az autónak. Tehát ezek nagyon alulértékelt dolgok, de én azt gondolom, hogy aki sokáig szeretne élni, az nem erőlteti az egyik fülébe se ezeket, csak azért is, mert akkor tud magára is figyelni. De ez az én privát véleményem. Az, hogy a görgőn hallgatnak valamit, legyen az ő problémájuk. Én azért azt tudom mondani, hogy még a görgős edzéseken is sok információ elvész a headset miatt. Beszélünk valamit, ez vagy az lesz holnap, ezt így vagy úgy kell csinálni, és pont nem hallja egy. Miért? Mert főhangosította a kedvenc számát a fülébe. És akkor lemaradt valamiről. Ennyi. Akkor másnap nem jelenik meg edzésen, vagy rosszkor, vagy rossz helyen, és akkor nem tudja, mi történt. Én abszolút nem vagyok ennek a híve, én tudom, hogy ez sokaknak értetetlen, meg most mindenki úgy megy az utcán, mint egy zombi, mobillel a kezébe, egy zenével a fülébe, tehát katasztrófa, öngyilkosok az emberek, a bicikli úton, a járdán, a forgalomban, katasztrófa. Aki sokáig szeretne élni, és sokat kerékpározik, azt szerintem ezt ne erőltessen. De ez az én privát magánvéleményem, egy pár év tapasztalattal álltam meg. Bólogatok, igazad van. Szerintem is. Tomi, záró kérdés. Szerinted, mert Pogačarnak még van elvileg 3 darab olasz egynapos ebben a szezonban, nyilván a Lombardián zár, jelenlegi tudásunk szerint. Ha megjelenik egy Lombardia rajtjánál, a mezőnyben szerinted már van olyan gondolat, hogy na az anyádat, most megint csak a másodikak leszünk? Vagy ez mégiscsak a World Tour? Neki talán egyelőre az a szerencsé, hogy nagyon-nagyon népszerű. Nagyon. Tehát semmiféle arrogancia nincs benne, és a mezőny egyik legnépszerűbb versenyzőjének tűnik számomra. Mindenki szereti. Ezért nem fogtak még össze ellene, de a csapatvezetők ezt nem szeretik. Az, hogy a Pogačar a 16. legjobb csapat saját maga egyedül, a Pro Tour Igen. az finoman fogalmazva irritáló lesz azoknak, akiknek a pénzt kell szerezni erre. És ugyanúgy összefognak majd ellenük, ahogy az Ineos ellen összefogtak annól, de mondhatjuk a Viszmát is. És ez majd akár jövőre szerintem elég hamar el fog jönni, mindenki ellenük fog versenyezni. Még úgy is, hogy nagyon nehéz egy UAE ellen jelenleg versenyezni, de azért, amikor mindenki ellened van, az nem egy kellemes helyzet. Hogy csak egyszer kell defektet kapni, vagy elesni, vagy valami balszerencsének lenni, vagy elmegy egy elmenés, mindenki rájuk tolja majd a felelősséget, és ez előbb fog bekövetkezni, mint utóbb. Oké, jó. Tomi, élmény volt mindig, bár érintettünk szomorú témákat, de ettől még tök jó volt. Úgyhogy köszi szépen, hogy jöttél. Nektek köszönjük szépen a figyelmet. Kb. Egy hónap múlva csak lesz addig téma, nem? Hiába van vége a szezonnak, téma mindig van. Folytatjuk, mindig jó? van, átigazolás, rendben. Persze. Úgyhogy köszi szépen a figyelmet mindenkinek. Szombaton Emília, elvileg Walterrel és Fetterrel, 2 magyar indulóval, úgyhogy várunk mindenkit, akkor is sziasztok! Sziasztok!